Szeretettel és tisztelettel köszönöm mindenkit a mai napirendi, vagy a mai képviselőtestület ülés alkalmából. Szeretettel köszöntöm a megjelent képviselőket, a jegyzőasszonytestületet, üdvözlőket. Engedjétek meg, hogy én folytassam. Szeretnék ismertetni a napirendi pontokat. Megállapítom, hogy határozott képesek vagyok mindenki ellen. Jegyzőkönyv hitelesítőjének felkérném a Zoltánt és Andorát. Ezzel egyetértetek el, akkor kérlek szavazunk. Köszönöm. Tehát akkor szeretném ismertetni a napirendi pontokat. Helyi kitüntetések alapításáról és adományozásáról szóló 6 per 1999. 31. rendelet felülvizsgálata. A második napirendben a bölcsőde bővítéssel kapcsolatos feladat ellátási megállapodás tervezett megtárgyalása. A harmadik napirendben a támogatási kérelem Pécsett részéről. Negyedik napirendben a Magyar Faluprogramban út- és járdőépítési pályázat megtárgyalása. Ötödik napirendi pont az EON kérelme új trafó létesítésű ügyében. Hatodik napirendi pont tájékoztató falunapi internet pályázat programjáról. Ezen kívül van-e valakinek valami napirenden kívül hozzászólása vagy kérése, amit át kéne tárgyalnunk? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk a napirendi pontok elfogadására. Hát igen. 7 igen, pontosabban. Akkor kezdeném is az első napirendi pontot. A helyi kitüntetések alapításáról és adományozásáról szóló 6 per 1999. 31. rendelet felülvizsgálata. Egy nagyon régi, 1999-ben alkotott helyi rendelet szabályozza a helyi kitüntetések odaítélésének szabályait. A rendelet bevezető jogszabályi része már elavult, a hatályos szabályokhoz kell igazítani, ami azt jelenti, hogy új rendeletet kell alkotni, mert a bevezető rész nem módosítható. Felkérem a jegyzőasszonyt, hogy ismertesse a változásokat. Jó, köszönöm. Előzetesen már kiküldtem a tervezetet. Röviden elmondanám, hogy mi változott benne az előzőhez képest. Változott a rendeletnek a bevezető része, mert idén egy új jogszabály előírja, hogy egy ilyen két különleges bekezdéses preambulumot kell írni minden rendelet elé, egy célt, egy bekezdésben, ami a célok van meghatározva, illetve egy bekezdést, amiben a vonatkozó felhatalmazó jogszabályok. Tehát ez a rész változott. Akkor változott még a harmadik paragrafus második bekezdésében. Ugye a régi rendeletben nem volt meghatározva, hogy hány fős bizottságot alapít a testület az előkészítésre. Ide beírtam 5 főt, ahogy múlt alkalommal ezt egyeztettük. Akkor változott még az, hogy az 5-ös paragrafus 1-es bekezdésében, illetve a 10-esnek az 1-es bekezdésében, ott az volt benne, hogy a polgármesteri hivatal vezetni a nyilvántartást a kitüntetettekről. Ugye már régen nincsen polgármesteri hivatal, úgyhogy ide bemerészeltem írni azt, hogy a jegyző vezetni a nyilvántartást a kitüntetettekről. Illetve a 8-as paragrafusban ugye szintén a díszpolgári fejezetnél szintén az 5 tagú bizottságot, vagy az 5-ös létszámot változtattuk meg, illetve még egy pontosítás, vagy hát inkább összhangnak a megteremtése a 7. paragrafusban, 3. bekezdésben egy C ponttal egészül neki. Ez a korábbi rendeletben nem volt, de a helyi temetőkről szóló rendeletben bent van az, hogy akinek díszpolgári címet adományoz az önkormányzat, ő neki a temetőben dísz sírhelye
Úgyhogy ezzel a ponttal hoztam összhangba a másik rendelettel kapcsolatban, úgyhogy ezek a változások lennének így röviden, tömören. Úgyhogy Ez lenne valakinek kérdése, hozzászólása. Nincs, akkor szavazzunk róla, hogy ez minősített többség kell, ami azt jelenti, hogy minimum 4 igen. Hogy ezt a törvényt, hogy megváltoztassuk. Arról, ahogy a jegyzőasszony mondta. Akkor készfeltartás, hogyha egyetért vele. Igen. A képviselőtestület múltkori zárt ülésén tárgyalta, hogy az idei évben helyi kitüntetéseket kíván átadni. Ennek előkészítésére egy eseti bizottságot kell létrehozni. A múlt ülésen a bizottság tagjainak javasolt személyek a tagságban való felkérést elfogadták. A helyi kitüntetések adományozásával kapcsolatos előkészítő bizottságban tagnak javaslom Földes Mihály urat, Mosanszolnok község díszpolgárát, Lovász László asszonyt, Kóbrini Zubán Csilla asszonyt, Novákné Svábli Mónika asszonyt. Aki egyetért ezzel a 4 személlyel, az készfeltartásra jelezze. 7 igen. Köszönöm. Akkor a fenti rendelet szerint a képviselőtestület határozza meg a kitüntetés átadásának napját is. Az előzetes egyeztetések alapján 2025. június 21-i szombati napot javaslom meghatározni. Aki ezzel egyetért, ez készfeltartásra jelezze. 7 igen. Köszönöm. Akkor ezzel az egyes napirendi pontot megtárgyaltunk. A második napirendi pont a bölcsöde bővítésével kapcsolatos feladatok ellátása, megalapítása, tervezett megtárgyalása. Ezt kitűztük mindannyian, adnak a lényege az, hogy tehát a Mosonodóval és Újlónafő szeretnénk szerződést kötni ahhoz, hogy feltöltődjön a létszám bölcsöde használatára. Ezt pályázatból vállaltuk. Normatívát mi kapjuk, itt szerintem etikátlan lenne még ezektől az önkormányzatoktól plusz pénzt kérni, hiszen a ellátottak abból is fizetik a napi díjaikat. Ők a szállításokra, a gyerekek szállításáról ők gondoskodnak. Ha van rá igény, akkor szeretnénk velük szerződést kötni. Elsődleges információ alapján örömmel vették ezt, de előtte veletek kell egyeztetnem, hogy beleegyeztek-e. Valakinek van egy hozzászólni való kérdése? Nem, akkor szavazzunk róla. Én annyi kiegészítést mondanék, hogy ez egy tervezet, ezt most a két önkormányzatnak megküldenék, ők megtárgyalják, hogy akarnak-e velünk ilyen szerződést kötni vagy sem. Ha akarnak, akkor a szerződés megkötéséről majd a következő május végi ülésen kell a képviselőtestületnek dönteni, és azért május végén, mert május végén összekapcsolódik az óvoda alapítókiratának módosításával, hogy azt be tudjuk majd adni a működési engedély módosításához. Tehát ezt mind május utolsó munkanapjáig ezt le kell majd zongorázni. Hát mindenképpen fel kell valakivel vennünk a kapcsolatot, mert hogy a pályázatban vállaltok a végített létszámot is. Tehát akkor, ha egyetértetek vele, akkor ezt a két telefonos megcsináljuk. Ha egyetért, készültek. Igen. Köszönöm. Harmadik napirendi pont. Ez is ki lett küldve a képviselőtestületnek, és hát a kékek tiszta polgármester, tiszta képviselőtestület megörömmeltők a bennünket, hogy a közösségünknek próbál idején már harmadik alkalommal rendezni a megverető a gyereknapot településünk lakói részére. Első gyereknapja nyitotta az egész egyesületünk működését, szép emlékeket idézve meg bennünk. Hogy mit és hogyan szeretnénk létrehozni, alkotni és a közösségünk életét szebb és színesebb teremteni.
Ez a program lett a fő profilunkkal adott ihletet a további események kialakításához. Évre évre próbáljuk a igényeket felmérni, kibővíteni a repertoárt, ami kielégíti a gyerekek minden korosztálynak kívánságát, mégis megtartva a családias hangulatot. Ebben az évben a Retroid Gyereknap május 31-én kerül megrendezésre a művelődéséhez Zoboron. Igényünket a területvilágban jeleztük a művelődéséhez vezetőinek. Szeretnénk kérni önöket, hogy szükséges 20 sörpad garnitúrát és a rendezvényi sátort biztosítsak számunkra az esemény idejével. Idei programokhoz előkészült plakátot melléklen a levelen az, amivel láthatják, hogy valóban a színes és sokrétű a kínálat, sajnos, ahogy minden egyesületet és a mai világban nagyjából minden embert minket és nehezen érint az infláció és a termékek szolgáltatások árának nem mértékű emelkedése. Szeretnénk kérni, hogy a Mosonszolnok önkormányzat, a civil szervezetek általános támogatása keretében megítélt összegen felül a lehetőség van támogassa előző évekhez hasonlóan a gyereknapi rendezvényünket. A megítélt plusz támogatást nagyban segíti minket, a gyereknapon kívül további programjaink és színvonalasak legyenek lebonyolítva. Bármely felmerülő kérdése kapcsolatban várok szíves megkereséseket. Amit fixre kértek, az a 20 sörpadban, amikor és a rendezvény sátor lesz. Természetes, a többit azt látok bizony. 400 000 forintot kaptak már éves működésükhez. Ez a fő profiljuk, nem tudom, hogy kinek mi a vélemény. Úgy kérdezem, tavaly adtunk nekik erre? Akkor még nem volt ez a külön támogatás, ugye? Akkor még nem, és akkor a maga rendezvény. Akkor év vége felé jegyezték be őket egyesületként, úgy tudom. Év közepén, valahogy így. Szerintem valamennyi összeggel támogassuk ezt. Tavaly kaptak 200 000 forintot, tavaly előtt meg 100 000 forintot erre a rendezvényre. De akkor még civil szervezetként nem kaptak semmit. Tavaly nem tudom. Akkor még nem. Idén építettük be először a költségvetésbe. Mindjárt az van konkrét, azért tavaly 700 000 forintot kaptak. Tavaly ki lett nekik fizetve visszamenőleg is, legalábbis a papír szerint. Tavaly évben 750 000 forintot kaptak. 2024. Összesen. Falunapi főzéssel együtt, gondolom. Gondolom én is, nem tudom, mert nincsen különbség. De csak 150 000 forint volt. Az a falunapi, az volt, igen. Hát én azt gondolom, hogy mivel tartunk külön idősek napját is, a gyereknap is egy hasonló réteget érint a faluban, nem látom akadályát, hogy ide is adnánk, hogy különbséget kellene tenni idősek köszöntése vagy a gyermekek köszöntése között. Én támogatnám, hogy adjunk valamennyit. Tavaly is adtunk minden fájdalom nélkül, volt egy májusi vagy áprilisi sportnapra 1.600.000 forintot. Már is az idei költségvetésben, ha jól emlékszem, 4 millió forint lett erre elkülönítve, hogy a civil szervezeteknek olyan programjaira adjunk, amikor az egész falunak csinálnak. Tehát amikor nem a saját tagságára költik, hanem az egész falunak csinálnak programot.
annyi egy kicsit hiányosság benne, hogy megjelölhették volna, hogy mondjuk 100 000-re van szükségük, vagy Igen, és 150-re, vagy 200 000-re, mert így most És pont De, ezen de gondolkodom, várjunk, hogy kérelembe pont nem ezt írták le, hogyha adunk, akkor még a további programokra is felhasználják azt a pénzt. mert erre úgy gondolom majd javarészt. Akkor hogyan használják a továbbira tételre erre, hogy hát lehet, hogy ez Nem, csak hanem egy azt mondja, hogy a fogalmazási 400-at hiba. tudják a többi programjaikra költeni. Tehát ezt úgy írja, én úgy értelmezem, hogy Igen, tehát, Hogy, igen, tehát szerintem a jövő nagyban évben segíteni őket, hogy a gyereknapon kívüli további programjaik is színvonalasan legyenek lebonyolítva az általános támogatásból. a kért összeg, hát mit ért el össze? Nem az általános támogatásban, hanem a kért összeg. Azt írja, szeretnénk kérni, hogy Mosonszónak önkormányzata a civil szervezetek általános támogatása kereteiben megítélt összegen felül, ha lehetőség van rá, támogassa az előző években hasonlóan a gyereknapi rendezvényünket. A megítélt plusz támogatás nagyban segítene minket, hogy a gyereknapon kívül további programjaink is színvonalasan legyenek lebonyolítva. Akkor mit mondtam? Nekem van igazam. A megítélt támogatáson kívül, Angéla, nem? Hát igen, de ez mondjuk nem kérdés, hogy a megítélt támogatáson kívül kérnek még erre az egy programra támogatást. Nem, tehát másképp értelmezzük ezt. Tehát a megítélt támogatáson kívül kérnek pénzt, amit még majd később még máshova is fel tudnak használni. Ha marad belőle. Ha marad belőle. Hát, de a kérelemben ez van. Jó. A lényeg itt most az, hogy támogatjuk Így a van. gyermekeket, Meg az, hogy mennyire. meg mennyivel. Én Én javasolnák Nem a gyermekeket, a kékeket. a kékeket, akik tartanak a falu gyermekeinek egy programot. Részemről én 200 000 forintot gondolok, és azt támogatom aztán. Ha kell, ezt Azt meg- én is támogatom. Megkérdeztem egyébként én a Kékek elnökét, hogy mennyibe kerülne nekik ez a program, és azt mondta, hogy felsorolta, hogy mi mindent rendelnek, légvártól kezdve valamilyen vonatot is, és hogy összesen 300 000 forintba került csak ez az egy program. Tehát 250 ugye a légvár meg ez a vonat, és akkor azon felül meg még 50-60 000 forint maga a többi ajándékok, játékoknak az eszköze, meg ilyesmi. Tehát összesen 300. Ha 200-at adunk, akkor összesen kaptak idáig 600 000. Bőven fedezik. Meg úgyis mennek a szponzorokhoz, tavaly is jó Jó, pár vállalkozás Nem kell ezt támogatta a dolgot. túlragozni. Én 200 akarok- 000. 200 000. Tavaly szerintem 100-at kaptak erre, vagy 150-et. 200-at kaptak erre, és tavaly előtt kaptak 100-at. Akkor lehet, hogy a tavaly előttire emlékszem. De tavaly még nem volt civil szervezet. Teljesen De, mindegy. nem tudom, Mindegy, az mindegy, akkor is a gyereknapra költötték. Szerintem a 200 000 forint támogatás szándék szerintem mindenkiben hasonló, Igen. gondolom. Bocsánat, Akkor- szóval az egy nagy segítség szerintem. Mondja, én az Zolinak a hozzászólásával értek egyet, és 200 000 forintot is egyetértek, viszont tényleg annyit hiányolok, hogy lássuk, hogy ez mibe kerül, most az Angéla igaz elmondta, de a jövőben javasolni fogom nekik, hogy ha ilyet szeretnének, akkor nagyjából vázolják fel, hogy ez mennyibe kerül, mert nekünk fogalmunk sincs. De én is 200 000 forintot Akkor- javaslok. kiért egyet a 200 000-re, javaslom. Én 300-zal értenék egyet. Nem tudom, hogy arról lehet-e szavazni. Kiért egyet 300-zal. Vagy akkor ez 6 igen, egy nem. Így Igen. van. És egy igen. És akkor kilemértve lehetett. Egyszer, ha a 200 egyet egyet, Hát akkor többi akkor nem. Akkor a 4. napi rendi pont a Magyar Falu Program út és erdőépítési pályázata. Ma volt ezzel kapcsolatban egy megbeszélésem nekünk délután. A Mosonszolnok község erre Ma beszélt, mondja. De ma volt, nem beszélt. Mosonszolnok község erre a Magyar Falu Programban, ez úgy van megállapítva, hogy ez hány település? 11, 2. A lényeg 21 településre összességében 161 millió forintot kaptunk. Ebben Mosonszolnoknak ez létszámra van lebontva, Mosonszolnoknak 4 575 000 forint jár támogatásban.
Ezt útjavításra, útépítésre, járdajavításra, járda építésére lehet felhasználni. De hogy ezen a pályázaton induljunk el, ezt a pénzt megkaptuk, vagy elmúlt években volt olyan, hogy egymásnak kölcsönöt adták az önkormányzatok, és ezeket most mindenki most próbálja meg visszaszedni, mert nem tudna, hogy jövőre mi lesz. Lehet, hogy jövőre lesz még, ki tudja, lehet, hogy kormányváltás lesz, nem tudom, lehet, hogy lesz-e még ilyen pályázat, vagy nem. Ott is megmondták fején, feketén nyíltan, hogy vagy lesz, vagy nem lesz, ezt nem figyel. Ekkora pénz van, jó, ebben nem kilométereket lehet felújítani, de most van még olyan, ahol rosszabb a járda, vagy valami, az mind csak egy pályázatot kellene kiírni, egy pályázatíró költségéhez szükséges, nem kötelező tervet készíteni. Útépítéshez már, bővítéshez már ahhoz kell. Az a kérdés, hogy induljunk el rajta, ami jövő héten kell választ adni, egy következő gyűlés lesz, hogy kölcsön szeretjük eladni, vagy a többiek visszaadják ezeket a pénzeket, és jövő hónap közepéig kell leadni a pályázatot. Pontosan fejben nem tudom megmondani, mert aki mennyire be tudnám azt a papírt, 23-a úgy emlékszem. Május 23-tól június 23-ig. Igen, június 23-áig éjfélig be kell adni a pályázatot. Ami beérkezett, az drágán lehet, csak példaként említve lehet például egy 10 milliós projekt is, de mi csak 4.575.000 forintot pályázhatunk. Azt mondták, kevesebb ne legyen, több lehet, de akkor önrészt kell hozzátenni. Úgy nem lehet, hogyha már kihagyták tavaly például a Hegyesavon példát felhozták, hogy tavaly Hegyesavon 10 millióra pályázott, de csak kevesebb járt volna neki, és ezáltal egy az egyben elutasítást kapott. Ennyi pénzt megszavaznak. Ezt a 4.575.000 forintot ezt megszavazzák nekünk, ha érvényesen van kitöltve a pályázat, azért egy pályázatíró van, aki ugye önkormányzaton szokott dolgozni, de ő normálisan tudja csinálni, nem egy valószínűleg dolgoznak. Azért mondom, hogy azután erről kéne szavazni, hogy hát induljunk el rajta, vagy ne, vagy kölcsön adjuk el valakinek a pénzt, vagy nem. Hát szerintem mindenképpen induljunk. Tavaly se adtuk kölcsön, ebből lett megépítve, nem tudom melyik Erényi Károly utcának a jobb is van még ott az új részen is még járdaépítési valahol még kellene, ugye azért van. Olyat, amit nem kell megterveztetni, mert akkor egyik könnyebb a pályázat. A járdát nem kell megterveztetni, a járda csak bejelentést kell tenni. És az útjavítást azt kell terveztetni? Kell. A kártyúzás meg ilyenek ebbe a pályázatban nem fél. Az több mint valószínű ősszel lesz, azt mondták, de ebben direkt kiemelték a kártyúzást a javításban. Nem úgy értem, hogy a kártyúzás, hanem ugye volt szó arról, hogy ami a Hunyadi utcától a Petőfi utcáig megy, az a hátsó út, ott a Orgona utca mögött. Igen. Arról, azt a költségvetés tervezésekor arról beszéltünk, hogy az meg lesz javítva. Nem tudom, hogy az... Ott ugye van épített út már. A Béli Zoli mögött. Igen. Az a mögöttük az az út, az nagyon rossz állapotban van. Annak a vége egy kicsit rossz. Nem csak a vége rossz, hanem ott az egész. Ott a Hunyadi utcától kifelé a Petőfiig az egész nagyon rossz. Nem tudom, hogy az... Hát azt akkor kellene, amikor kártyúzás. Azt egyben. Én meg annyit szeretnék mondani, hogy... Ott, ahol a gödrök vannak, ott azt mondod, nem, hogy van benne ilyen... Igen. Hát nagyon rossz az az út, az egész tönkre van menve. Tehát, hogy nem csak egy-két lyuk van, amit be kéne tömni. Nem azt, bocsánat, szabad, de azt valamikor nem aszfaltozták le, aszfaltoztuk le, hanem ezzel a mortaszfaltoztuk. Jó, én nem értek a technikához, de annyit szeretnék mondani, arra is egy kiváló lenne ez az összeg, amit már évelején is jeleztem, a Kossuth utca, illetve a Széchenyi utca hátsó utcája, illetve a Petőfi utca és a Kossuth utca hátsó találkozása, ez egy két kavicsos út. Gyakorlatilag ott a Kossuth és a Széchenyi utcában két oldalt olyan bokrok vannak, hogy most már jelen pillanatban egy autóval épp, hogy el lehet menni, meg azt is beszéltük tavaly, egy gréderezés, illetve azt lemurvázni, mert az évek során hordott rá az önkormányzat kavicsot, ezáltal annyira megemelkedett az útnak a magassága, hogy ott konkrétan például így akik tudok említeni, a Hardi Gyuriék telkére is
illetve a szomszédaiknál 20 centivel magasabb már az út, mint a kapubejáró, ami akkor is ott volt, és le kellene egy kicsit szedni abból, hogy ne befele folyjon az udvarokba a víz. Arra is fel lehetne használni, mert azt is beszéltük, hogy ezt a két utcát megoldjuk, hogy nem tudom, hogy ez az összeg, mivel ott sem tervezésre nem lenne szükség semmire, hanem egy gréderezésre, illetve rengeteg bokor, illetve ilyen dzsumbolyos fa kiírtására, arra is jó lenne ez az összeg. Hát azt hogy tudnánk csinálni önkormányzat. Jó, én ezt Én attól félek, hogy tehát ha beértek, amit mondasz, hogy azt meg kéne csinálni, csak az, hogy ebbe a dologba az nem fér bele. Igen. De szerintem inkább Jó. én úgy gondolom, hogy a pályázati kiírás az inkább a járdára megy, és a másik gondolat, hogy tehát van belső útépítése, és pedig külterületi utakra is félretéve a büdzsébe, abból inkább meg lehet Jó, csinálni. csak abból gondoltam, hogy ugye az nem igényel tervezést. Ja. Ha ez járdára menne, akkor én még tudnám lenni a József Attila utcát, mert ha jól tudom, akkor ott nincs járda. Tulajdonképpen én nekem ehhez lett volna kérdésem, hogy van-e értelme úgy járdat építeni az új részen, hogy még nincsenek kész a házak, mert ott tönkreteszik, de ott József Attila utcában már nincs építkezés. Ott már nincs építkezés. De még van még máshol is, ahol esetleg még fel is tudnánk újítani, például ott a Óvály utca meg a Szabadság utca között az a járda, ami Óvály és Szabadság? Hát Az nem ér össze. De hogyha József Attila egyáltalán nincsen, szerintem, hogyha van rá igény. Igen. Azért mondom, Ott abszolút Ott abszolút nincsen. Ott abszolút nincs. És ott már Akkor is ki kell boltolni, építkezés. azt akkor abba belemegy. És akkor a József Attila utca is, akkor az lenne a Tegyük be azt. legészszerűbb. Tegyük be azt. Akkor tegyük be azt aztán. Na mert az lenne a legészszerűbb, mert Legészszerűbb, ahol nincsen. a Angélának is igaza van most egy olyan helyen még, ahol építkezések vannak, megint csak átmennek rajta nagy gépekkel, aztán Na megint de csak eddig nem is vissza- csináltuk azt, Picsi, eddig mindig az Eddig, volt. eddig is csak Házaknak a azokat döntő csináltam, része elkészült, és utána lettek megcsinálva a járdák, mint Igen, ahogy mint ahogy is így most van Cserénynél is úgy. Nem megfeledkezve ennek a két hátsó utcának a fontosságáról. Igen, tehát az ugye El kell kezdeni. Hallnak a verseny. Amint Bokrokat kivágni. kapunk rá felhatalmazást. Hát majd Lesz Itt valamit még ilyen akartam közmunkás, kérdezni. úgyis jövő hónaptól meg még lesz felvéve a KFT-ben még plusz ember, ki lesz nekik adva. azokat lehet csinálni. azokat. Bokorépítástól kezdve minden, azért nem kell külsőséget. Nem külsős, nem is említettem egy szóval se Én külső. csak mondom, hogy hát lesz felvéve, meg jön egy közmunkás, aki közel 200 órát kell neki dolgoznia. Ennyi erővel akkor ugyanúgy ott a lakókat is fel lehetne szólítani, hogy a mögötte, ami van terület, ugyanúgy le kéne vágni a zöld területet. Azt már jelen pillanatban a lakó nem tudja, mert ez őserdő alakult ki. Azt Hát de azt ők hagyták így, akik ott laknak. egyszer most rendbe kell tenni. A lakók például a Széchenyi utcában Berti bácsitól elkezdett elég sok idős ember él. De ott pont nincsen, ott pont rend van. Ott, de azt mondom, hogy följebb is akkor vannak elhagyatottak. A probléma a régi Molnár, hát ki kell menni, most nem akarok én itt előadást tartani. Egyszer rendbe kell tenni, mert a legnagyobb probléma, hogy évekig lett rá hordva kavics, és az útnak a koronája 20 centivel magasabban van, mint kellene lenni, és így befele folyik a udvarokba a víz az útról, nem fordítva. Ez nem szerintem még 4 millióba se kerülne, De meg kell csinálni. évelején beszéltünk róla, és Egyetértek szeretném, én ha vele. meg lenne Akkor csinálva. még egy pillanatra még annyit, hogy akkor beszéltük akkor ugye a József Attila utcát, igaz? És mondjuk az az első. Meg kell nézni, hogy oda egyáltalán lehet a járdát építeni a jogszabály szerint, mert lehet, hogy olyan keskeny az az utca, hogy nem fér el. Ezt a építésztől meg kell kérdezni, de azért, hogyha még van, akkor úgy gondolkodjatok rajta, hogy még melyik. Egyik felé, hát Egyik- szerintem ott a Normudéknak a fele Ha van. egyik felé lehetne, az is jó. Na, Másik felé semmi Másik nem. felé semmiképpen Ott nem ott lehet. mindenképpen egyfelől lehetne csak. igen, Az azért azért lehet, hogy elfér szerintem. hogy bízunk benne, Meg kell hogy nézni, elfér, Pigyo. bízunk benne, hogy elfér a építészt megkérdezzük. Csak azon mondom, hogy akkor egy B-tervet is, hogyha ráérünk azzal, még lehet, hogy nem lesz abból semmi se, csak gondolkodjatok el azon, hogy Pillanat, melyik most konkrétan járdat azt most kell. nem kell eldönteni, mert akkor legfeljebb mindenki nézzen körül, A hogy hol van ilyen járdépítés. építésztől megkérdezem, mert jövő hétig kell leadnunk ezt, és akkor, hogyha lehet, Jó. utána kérdezzünk a építésztől, és hogy egy B-terv is legyen, Ja. hogy akkor most az a lényeg, hogy akkor részt vegyünk a pályázaton, erről kérem Igen. szavazzunk. Igen. A következő
napirendi pont az EON kérelme új trafó létesítése ügyében. Ezt ma küldték 4 órakor, még azért nem volt még kiküldve nektek, csak most lett odaadva, de megvonalva két darabra. Azt szeretnék, hogy itt a Szabadság utcára, ahol van az a régi trafó, azzal szemben, ott a Tóték és a Tótéknak a szomszédja, ugye a Hanzinyék, nem tudom, hogy a Rammeré környékén, ott van egy villanyoszlop. Azon addig van 22 kW, onnantól kezdve már nincsen. És hogy onnan szeretnék lehozni, a térkép szerint mutatva, onnan szeretnék földkábelben lehozni a járdán, kibontanák a járdát egy vállalkozóval, akár lehet a milyenki önkormányzat által, akár az ő általuk, az EON fizetné ezt természetesen, és ott áthozná egészen az óvoda alatt, ott átfúrnák az utat, azt mondták, mindent rendbe tesznek, azt mondták, a iskolán keresztül, ide a körforgalomon keresztül, és akkor vagy a buszmegálló mellett, ott ahol van az a zöld bokor, vagy annak a helyére tudnák eltenni, vagy a tájháznak van a bemutató táblája, és az mögé tudnák eltenni. Mivel ezt vagy a templom sarokhoz oda belőle a plébánium mellé bentre. Hát azt szerintem azt hagyjuk, azt vessük el, mert az nem az itt a tájház mellé, hogy a tábla mögé. Kétszer-kettő vagy kétszer-három méteres. Ez nem nagyon. 6 négyzetméteres az egész. Igen, olyan, mint itt a bekötőn, ahogy jövünk a 4 kilométeresnél, ott belül van ott egy ilyen. Ez kötelező lenne őnek is megcsinálni, ez a két lehetőség van, erről kell dönteni, vagy nem lesz áram a melyik utcával, hogy hívják azt? A Hásó utcába, oda jött nekik egy kérelem, egy nagyobb teljesítmény lerakására, meg kell nekik táplálni itt a busz megállóba, itt a körforgalom, Lakmansanyival szembe, vagy nem is tudom, hogy pontosan ezt az utolsó oszlopot. És a új jogszabály szerint 2025-ben már csak földkábelen lehet elvezetni, hogy ők ezt megfúrnák a minden, amit meg nem tudnak, azt meg ők utána helyre is állítják az ő költségükkel. Hogy ezt kell eldönteni, hogy hová engedélyeznénk nekik ezt a trafóházat. Hogy ide a buszmegállóba, ott van az a zöld bokor, annak a helyében itt van, úgyhogy érthető legyen, itt van így a buszmegálló, amit a váró mellé. Az nem van ott szerintem jó. De szerintem az nem annyira jó, mert közel van a családi házhoz. Inkább szerintem a tájházhoz, mert tájházból úgy sincsen. Ezen a sarkán szerintem a tájháznak, ahol valamikor volt az a diófa is. Igen, mert ahol van a tábla után még el is férne ott. Igen, azt mondták, hogy ahol van ez a tábla, és akkor a tábla mögé kezdve 2-3 méteres, ilyen 1 méteres magasságú, amit képzeljünk el, azt mondják, hogy ez nem sugároz minden, de hogy én is mondtam nekik sok mindent, ott vitatkoztunk velük, kénytelenek vagyunk beleegyezni. Én a tájház mellé nem javasolnám, mert az egy műemléki jellegű épület, és annak a külső környezete is tulajdonképpen a tájháznak a funkciójához kellene, hogy illeszkedjen, és én úgy gondolom, hogy a buszmegállóban nem hiszem, hogy zavarná ott a lakosságot. Én tudom, hogy melyik bokorról beszélsz, mert ott szoktam várni a buszt, viszont azt nem tudom, hogy például a buszforduló közepébe ott mi van. Oda nem lehet? Nem. Jó, én a buszmegállót tartanám jobbnak, ott mivel... Van egy kút, vagy valami. Kút is van ott kút. Megnézték már azt is, mert ez a két variáció közül tudunk választani, pontosan ez a 3 variáció közül tudunk választani. Mi a harmadik? Ja, a plébánia. Jó, hát én igazából
jobbnak tartanám a buszmegállóba ott elhelyezni, mivel... Közterületen kell, hogy elhelyezzék, meg közterületet. A tájházat szerintem nem kellene körbe rakni ilyenekkel, Nem mert... körbe rak, csak így mert sokkal balesetveszélyesebb, Angéla, hogy ide rakod a buszváró mellé, ott a forgalom is van, autók is mennek ott, autók parkolnak ott, az biztos, hogy szerintem az... De hát ez a biztos, Füves téren lenne, Egyébként szóval ne nem... gondolj egy csúnya valamire, ez egy zöld tetejű kis házikó, egy ilyen... Egy fehér nem egy házig, csúnya itt valami. van a rajzról, hogy néz ki a másik oldalon. Nem, ezek már nem egy ilyen fémszekrények, ez egy... Én szerintem a tájház mellett sokkal, értem, amit Angéla mond, értem, de ott biztos, Pityu, amit előre jeleztem, hogy el kell mennem, akkor elment. ott biztos, hogy biztonságosabb volt a tájház Egy mellett. perc még akkor erről, hogy szavaznánk. Jó. Jó, aztán akkor utána, hogy akkor legalább ez valami úgy fontosabb. Végülis nem kell hozzá minősíteni, egy perc. Jó. És a többieknek mi a véleménye erről? Mert a többiek még nem mondtak. Igen. Annyi, hogy hát azt mondták, hogy ezek is elsőnek a tájház mellett itt javasolták. Utána próbálták a buszmegállót, ott van mellette rögtön egy kút, egy futkút, középre meg megint nem tudják berakni, mert hogy... Az a színmérőkút van mellett. Igen, de középen is ott valami van benne, Ott hogy keskeny alapban ám az a hely, szabad. ott a pont a járdánál. Hát de hogyha ők azt mondják, hogy műszakilag megfelel, akkor Azt végül is mondják, hogy biztos nem. megfelel. De műszakilag jobban megfelel a Azt tájháznak. mondták, ez a kettő, amiről Utána csak azért hívnának bennünket, mert valaki neki megy állam. C-tervnek mondták, bocsánat, a közepét nem javasolták. Közepét nem javasolták. Ezt a kettőt, hogy ezek közül próbáljunk meg valamit. Hát ha mind a kettő nekik megfelel, akkor én a buszmegállót gondolom, de nem tudom, te például mit gondolsz erről? Nem tájháznál. Tudod, kevésbé van balesetveszély, tényleg, hogyha be van rakva a tábla mögé, még nem is igen lehetne látni. Az a tábla nem lesz ott örökké valóságban. Lehet. Egy méteres valami magasságról beszélünk. Nem olyan azt nagy. mondták. De ezt döntsék el, most mi hova akarjuk, Egyáltalán amelyik nem Ő Ő nekik megfelelő. mindegy. Ti mit gondoltok? Ők engemet kérdeztek, kimentünk a építéssel, én mondtam neki, hogy én nem fogok dönteni, döntsön a képviselőtestület. Persze. Mert ne az legyen, hogy én egy személyben. És akkor azt mondták, hogy most a hét végére, ez a jövő három hét elejére opció közül. várják. Jó, meg ugye azt is kéne tudni, melyik jár kevesebb. Nyilvánvaló a buszmegállóhoz rakod, akkor fele, vagy mit tudom én, 100 méterre vagy 50-re Őnekik kevesebbet onnan kell kell- fúrni, őnekik onnan szétvágni kell- a utat, Nekik onnan kell az egészet a Házfa utca felé vinni, meg Hú. oda a sarokba, amit itt így vagyunk, így az első villanyoszlophoz. De hogyha a Házfa utca felé vinnék, akkor meg végigvinnék az új parkoló alatt? Vagy ezen a Hogy felén. átvinni. Hogyha ezen a felén lenne a buszmegállóba, akkor ott a... A fal mellett ezek el már- tudják vinni. Fal mellett ott el tudják vinni, mert ott nem mennek csövek. Csak a másiknál, itt azért kell a iskolánál, mert ott mennek a... Víz, gáz, Igen, közművek. meg a utat nem akarják a KPM-nek a útját egészet végigvágni. Ez mindenképp nagy gányolással fog járni. Azt mondták 8 nap, Mindenképpen meg kell én csinálni. kinevettem őket. Jó. 8 nap alatt leteszik és Én vissza kinevettem őket, azt rájátszani. mondta, hogy hát tudnak rá hozni a vállalkozókat, hogy hát a gépek tudják csinálni. Backonadrágba, meg bakancsba. Ahogy Jönnek szoktak. nógrálni. Mindegy, az azt mondták, adhatunk mi is például, hogy aki térkövezzen neki, ők egymással. Az a legkevesebb abban az a járdatérkövezése majd a Kiállni az útmegálló. út alatt átfúrni. Azt mondta, út alatt átfúrják. Szerintem Vagy ne három. szavazzunk, hanem ő szakmai szemmel mondja meg, melyik a jobb nekünk. Egyébként nem vagyunk mi ahhoz De nem mondja meg, hogy majd Nem mondja meg. Ne, hogy te, hogy mi hova akarjuk el. Hát, hogyha most van 3 lehetőség, akkor közül nem igaz, nem tudjuk eldönteni, hogy Jó, hova kell szavazzunk, tenni. mert nagyon mennem Na, egy kell. mondom, bocsánat, hogy én a templomot én sem javaslom. A templom az amúgy is ki van zárva. Igen, a másik része szerintem ők Sziasztok. döntsék, melyik a jobb. De ne döntsék el, Péter, nem Hát pont, hogy azt mondták, hogy ez a 3 jó, nekik mindegy. döntsék el. Most Nekünk Szakmailag most én hogyan szóljak hozzá? De ne szakmailag szóljál hozzá, hanem a falu szempontjából. Figyelj, Zoli azt mondta, legalábbis azt mondjátok, hogy ez egy esztétikus valami doboz. Én nem látom akadályát annak, hogyha ez ott lenne, ahol Gyuri mondja, a táblazógépben helyezve. Tehát, hogyha nem egy mostunk. Egészségítek, az van a legjobban ott eldugva. Mert Az a ott ellenőrző balesetnél, itt a balesetvédelmi szempontból az megfelelőbb, akkor oda. Ők is azt mondták meg, most akkor egy trafót ne tegyünk a orvosi rendelőre szembe, meg minden. Így van. A Holott azt parkolásnak mondták, parkolás véget. Parkolás véget. Tologatnak mondom én. még, figyeljetek el. Parkolás véget nem mondom jó. én, meg hát a télen, amikor megcsúszik vagy valami. Ha nagyba, Angéla, akkor egyetértenék veled, ha nagyba befolyásolná a tájháznak akár a látképét, vagy akár a hozzáférését,
meg fogod látni, hogy 2x3 méter, akkor mindegy egy asztal. Mindegy asztal, vagy magasságos doboz, egy ekkora. 1,5 méter magas dobozról van szó, vagy hát nem doboz. Ugyanaz van ott a bekötőnél, ahogy jövünk. Ahol lehozták, A bekötőnél, ahogy jövünk a föld alá, mert vagy ugyanaz van, hogyha megyünk kifelé, Kázmér felé, egy-két helyen a földekre lerakva, ugyanolyan meg elvileg nem is látszódik majd, hogyha olyan színre van festve, amilyenre akarjuk, hogyha elvileg. a tájházhoz le lehet festeni a külsejét, fehérre, zöldre, kékre, pirosra, mindegy. Az véget van dobozba, és ő nekik a sérülés véget, a külső sérülés véget, meg az véget, hogy hát ők azt mondják, hogy abszolút nem sugároz, akármilyen mérőműszert idehozható. Hát de minden mit csinálják, majd Pityát, egy transformátor állomásokat csinálnak. Igen, ez meg kötelező, mert már most is csak ilyen 190, nincsen 220 volt, úgy felétek, azt mondja, hogy hogy ott már lejjebb, már nem igen van meg a 220. Két fele megy, mert egyszer megy Endréktől egy villanyoszlop sor, ami most nem tudom, lehet, hogy milyen ki a Főutca 29. Vagy akkor a másik utcára. A másik meg jön vissza a Ponyék fele, és ott vége van neki. Kettő közé azt mondja, hogy ott a vége felé már jön. Ja. Azt mondták itt volt az a főnökük és meg minden, aki úgy jött, aki ott elmondogattam el, én nekem voltak kételjeim, meg minden mondtam, aki én egy személyben nem szeretnék dönteni. Itt van lerajzolva az épület, én tudom, miről van szó. Hogy néz ki, minden. Itt van rajta vélet is. Melyikre szavazunk először? Na a lényeg az, hogy akkor a micsoda, aki egyetért azzal, hogy a egyház mellett legyen. Van-e olyan, aki egyetért, nem? Akkor aki azt mondja, hogy ne oda legyen, az készfeltartás, igen, akkor ez elvetve. Akkor a második a tájháznál, hogy ott legyen a tájháznál, vagy ne legyen, aki egyetért vele a tájháznál, akkor 2, 4, 5, igen. Aki azt mondja, hogy ne oda legyen, Az igen, egy nem. Én nem szavazom. A Vedredi úr meg jelezte távolmaradását, hogy el kell neki venni. Előtt távozott innen. Akkor a buszforduló az meg már akkor kiesett. Hatodik. Akkor arra nem szavaztatok úgy mindenre? Hát, hogyha ezt megszavaztuk, akkor fogyott el. Az okafogyott, akkor már nem a szavazása. Akkor a 6. napi rendi pont a tájékoztató a falunapi interreg pályázat programról. Halló? Igen. Ami pirosra van jelölve, az a változás, vagy mi? Igen. Igen. Jó. Vagy 13-40 esett 14-30-ra téve, vagy Nem. Fordítva. fordítva? Aha, oké. Akkor szorozást előre hoztuk a Jó. köszöntők után.
falunapi programról annyit kell tudni, amit már egyszer megszavaztunk, hogy a színművel közösen egy pályázatban veszünk részt, amelyre kaptunk támogatást is, hogy ezt a programot szeretném úgy nagyjából ismertetni körülbelül, hogy mi lesz. Itt ahogy leírtuk, nagy vonalban ez a program, remélem időjárás kegyes lesz hozzánk, és körülbelül fogjuk tudni tartani. Fél 2 környékén kezdenénk, utána rögtön itt a vendégek, ahogy érkeztek. Fogadás, egy-kettő köszöntő gyorsan, és akkor utána koszorúzás itt a templom mellett, itt a Mária Hétfájban szobornál. Kezdődne a főzőverseny. Hát meg nem kimondottan verseny, hanem a falunapi főzés, amiben idén a színműek is egy főzés elejébe beleveznének. Hozzák a főzőcsapatokat. Akkor lenne a képviselői testületek találkozója, erre pár perc erejéig azok a képviselők is, akik főznek, azokat szeretném, hogyha feljönnek ide egy 15 perc. Kötelező programon mind a kettő, amit közösen kellene megbeszélni. Ez egy 15 perces valami lenne, úgyhogy utána lehetne folytatni. Itt ilyen együttműködési megállapodás. Hát ami úgy ez a pályázatból ugyanúgy menne, de hát ezt besegítenének mások is. Hát most az, hogy hát a Szigetközi Natur képviselő község, az itt lenne egy ilyen tájékoztató, maradj itthon, olyan fiatalok. Nem, bocsánat, tehát a 3 órási program az a természeti kulturisztikai lehetőségek a Szigetközi Naturpark, azt kivettük azt a programból. Azt kivettük? Igen. És annak a helyre 3 órára jönne előre, maradj itthon a fiataloknak az identitás erősítés, ez a Szigetközi Mosonisi líderrel lenne együtt. Ez is most volt délután egyeztetés a pályázatíróval, azért én nem voltam itt, és nem véledek képbe annyira, még ezt nem beszéltek meg. Máma 3 helyen voltam tárgyaláson, Aquánál, Esemernén, meg itt Kimben. Ez itt a bíróság. Hát oda még nem mentem, Illetve a Kaláka néptánc csoport helyett a Lajta néptánc együttes. amit itt megszavaztunk a valamikféle igen, amit megszavazott a képviselőtestület. Róvják le a És ez a maradj itthon, ez az előadás, ez kinek fog szólni? Ifjúságnak. Tehát akkor az meg lesz hirdetve, hogy ide feljöhet? Igen. Kell is. Meg is kell hirdetni. Még állítólag jönnek szívverős fiatalok páran nevű a tőlünk. A pályázatban bevállaltuk azt, hogy minimum 25 fő színműit vendégül látunk. Ugye ők írták alá azt a partnerségi nyilatkozatot még októberben, amikor a pályázatot beadtuk. Változott, kicsit enyhült ennek az Interreg pályázatnak az adminisztrációs része, de mögötte ez a 4 pontban, ami fel van sorolva, ezek kötelezők a pályázat szerint megtartani. Mindegyikről külön-külön jelenléti évet kell vezetni, meg aláírni. Fényképpel, fotóval, igen. Úgyhogy... Ezt már ismerjük, ilyet már csináltunk. Igen. Jó, tehát ez ugyanaz lesz, mint megbeszéltem a dolgokat, hogy mondtam, hogy 2-3 évvel ezelőtt Interreg. hoznak annyi embert bőven el tudnak hozni, akik részt vennének ugye a pályázaton. Szeretnék érdeklődni, hogy a másik 2 szlovákiai testvértelepülést hívjuk-e, mert korábban volt erről szó, meg itt is valahol az van írva, hogy testvértelepülések, valahol testvértelepülés, szóval hogy nem egyértelmű számomra,
hogy Búcsot és Fekete Nyéket meghívjuk erre a napra. Nyilván nem mint pályázati projektpartner, csak mint vendég. Mert javasolnám, hogy ha ez nincsen tervben, akkor én ezt javasolnám, hogy őket is hívjuk. Meghívott lehet, ha azt szavazzátok, hogy hívjuk őket, meg lehet őket is, de csak úgy tudjuk őket vendégül látni, mint ahogy ők, hogy szállást nem tudunk biztosítani. Persze. Mint ahogy Szerintem sem. persze. És onnan körülbelül hány főt, vagy azt kérdezzük? Hát nem tudom, igazából itt ugye van írva, hogy 7 fő vesz részt ezeken a programokon, és akár így lehetne, vagy nem tudom. Hát mi a véleményetek? Mert színműről most tulajdonképpen akkor egy 30 fő jön, vagy hogyan lesz? Minimum 25-nek kell. Minimum 25, aha. Igen. Én azt mondom, konkrét személyeket, vagy konkrét az önkormányzatra gondolsz? Hát szerintem meg? Akár, aha. Nem tudom, hogy mennyire akarjátok ezt kibővíteni, de ugye nyilván a pályázat miatt színműt minimum 25 fő. Szerintem akár Nyékről is lehetne annyi, Búcsról nem tudom, hogy oda milyen a kapcsolat. Azban én nem vettem részt nagyon. Én amióta képviselő vagyok, mondjuk nem régóta, én a búcsúdiakkal még egyel se találkoztam. Azokkal megszakadt a kapcsolat, múltkor beszéltük már ezt a búcsiakkal. Lehet fel kellene elveníteni, hogy akkor onnan a faluvezetést meghívni. Csak a faluvezetés zárkozott el a kapcsolattartástól a búcsiaknak. Jó, hát nem tudom, hogy ez mikor lehetett. Hát ez már 10 éve. Hát akkor már azóta lehet, hogy új vezetés van, nem? Hát nem azóta, hát hogyha meg tudtad volna nézni, vagy érdekelt volna, akkor megnézett volna ki a polgármester. Na 10 éve a Szigeti Jancsi mikor meghalt, azóta egy új polgármester van. Meghalt meg. Vagy elnézést, a Pista halt meg, a másik, a országgyűlési képviselő halt meg, a Szigeti Pisti. Elnézést, ezt kevertem, de nem lett meg, tehát abba hagyta a dolgot. Új polgármester lett, akkor a Sanyi is felvette vele még a kapcsolatot, nem is reagáltak rá a búcsiak. Nem is válaszoltak semmiféle megkeresésre. Amellett meg lehet őket, ha akarod, akkor meg lehet őket hívni, csak hogy mindig azt mondom, hogy meghívni a legegyszerűbb, tehát meghívunk embereket, azokkal egy délutáni programtól egész estig foglalkozni kell mindenféle téren. Nem csak az, hogy meghívjuk őket, aztán egy programon részt vesznek, hanem azokat kísérgetni kell végig valakiknek, vagy valakinek étellel, itallal ellátni a ételni, és nem sorba állítani ott a ételosztásnál, külön ételt segíteni nekik, tehát ennek így kell, tehát ez vele jár. Persze, de ebbe akár bevonhatnánk a civileket is, vagy bárkit, aki a faluba kapcsolatba áll velük, rokonaik, vagy nem tudom, tehát... De nincs már rokon, Angéla, milyen rokont akarsz? Búcsról milyen rokont akarsz még ide? Hát Búcsról azt konkrétan tudom, hogy az Erzsi néni biztos, hogy búcsi származású, mást én most nem tudok fejből, de ő biztos. Melyik Erzsi néni? Illés. Jó, de kit hívsz onnan rokont? Hát nem tudom, nem úgy értem, hogy onnan rokont, hanem onnan a faluvezetést, és akinek van kapcsolata Búccsal, őt esetleg megkérni, hogy valamennyit foglalkozzon vele, vagy tehát, hogy be lehetne ebbe vonni az embereket, szerintem a lakosságot. Szerintem meg nem lehetne bevonni a rokonságot, mert nem a rokonságot, a lakosságot mondtam, most nem a rokonságot mondtam. Én azt gondolom, hogy ezzel terhet tennénk az emberekre. Ez egy szórakoztató program, szerintem a falunak most feladatot adni bárkinek is, még pluszba szerintem nem jól tett. Úgyhogy főleg szerintem meghívja nagyon sok ember ismerősét, barátait, rokonát, minden, és még mellé még akkor pluszban még vendégeket. Hát meg kell kérdezni, hogy ki vállalja. Ha nem vállalja senki, akkor nyilván nem, de ha van, aki vállalja. De a szülőeket kell tudom. vállalni. Még ott is van 30 ember. Mert ez a vállalás az olyan, hogy azért az önkormányzati a felelősség, most valaki beígér valamit, esetleg mégse vállalja, akkor mit csinálunk? Hát nem tudom, de én szerintem nem az a megoldás, hogy akkor nem csinálunk semmit. De csinálunk egy falunapot közösen a színművel, meg a falu lakosságának. Ha valaki akar vendéget hívni, akár külföldről, akár belföldről, privátként nyugodtan. Ugyanúgy érezték már a fröccsnapokra, ugyanúgy meghívnak minket, minden ez már ők
ezt már jelezték nekünk előre, ugyanúgy, amikor ez a pályázat elkészült, hogy fordított esetben meg ők várnak majd, de minket várnak. Azért mondom, hogy ez nem egyszerű dolog, hogy most hány embert hívunk. Maga ezt a programot, gyerekek, aki ezt a programot végigolvastátok, ezt ott úgy végig kell lenni, azokat a 30 emberre végig kell lenni, nem egy embernek, nem csak a polgármesternek, nem csak egy képviselőnek, majdnem mindenkinek. Tehát mindenkinek annyi dolga lesz még itt mellette, a főzéstől kezdve minden, a szervezéstől. Ott a végén a szolgáltatás lehetőség. Ez így is sok. A szórakozítót nem fogsz? Estő, nem igen? Hát a programot tanulod végig, és ott kell lennünk. Ott kell lenni minden. Persze, mellette ugye egy-egybe elugorhatsz valamire, de végig kell lenni. Mi azért főznénk is mellette, mint civil szervezet, és akkor hogyan oldjuk meg? Hát mi is főzünk, mint civil szervezet, de akkor én nem fogok a főzésbe részt venni, hanem részt vesznek a többi tagok. Szóval én szerintem azért vagyunk képviselők, mert ezt vállaltuk. Tehát, hogy oké, és hogy szórakozni akarunk a falunapon, de azért van ezzel feladat is. Itt van. Részt kell vennünk rajta. Még pluszba egész nap kísérgetni, valakit odafigyelni, vendégül látni. Nem tudom, hogy ez 7 ember képes lenne rá, vagy akarná, vagy szeretné. Ha valaki akar, én azt mondom, ha valaki akar vendéget hívni, privált emberként, vagy családként nyugodtan hívjon. Az, hogy még az önkormányzat még pluszba hívjon, nem tartom jó ötletnek. De hát Arnold, testvértelepülés. Tehát, hogy nem magánembereket gondolok meghívni, hanem mint testvértelepülést. De nem muszáj meghívni a testvértelepülést. Most az egyik testvértelepüléssel jó, van, nem van muszáj, tudom, hogy nem muszáj. Éppen Angéla, tehát én egyik részt értem, amit mondasz, csak mondom, azzal jár, én már nagyon sokszor csináltam ilyet az elmúlt gyönge 30 évem alatt, hogy ott nagyon keményen helyet kell állni, kérlek szépen a vendégfogadásnál. Mert amit mi is kaptunk ugyanúgy, ha jöttek a nyékiek, azoktól is megkaptuk a vendéglátást, de ugyanúgy fogadni is kell őket. Ahogy az van. Az, hogy most idehívunk embereket, és nekünk annyi program van, hogy szétszakadsz, és nem tudsz foglalkozni egyes emberekkel, vagy egy 4-5 fős csapattal, az egy akkora blama, hogy nem igaz. Akkor inkább nem kell meghívni. Mert ez a dolog, ez most a Szímővel közös, tehát Szímő testvértelepüléssel közös pályázatunk van, ezt meg lehet csinálni ő nélkülük is, aztán majd lesz egy másik program, vagy a jövő évben, akkor meg majd meghívjuk a másikokat. Volt már bőségtődés, hogy nem tudta mindenki egyformán foglalkozni, és hát ez rosszul. Én is azt mondom, hogy ez jó ötlet, amit mondasz, csak nem ennek a programnak a keretein belül. Jó. Amikor kell csinálni egy másik programot így. Egy olyan programot, amikor valami másik igen. És akkor csak tényleg az, hogy ő velük foglalkozni. Vagy egyet későbbiekben a sportcsarnokban, vagy akárhol egy más rendezvény keretében, vagy nem tudom. Azt tudom, hogy ez elég sok macera lesz, mert az ilyen képviselőtestület találkozója. Ott részt kell lenni összes képviselőnek részünkről, ő részükről. A Szímő részéről. És amellett minden képviselő kérlek szépen valamelyik civil szervezetnek a tagja. Sőt, nem csak hogy tagja, hanem vezetője, vagy vezető körüli, vagy szervező körüli. Ott vagyunk, mint Péter, Arnold, Angéla, és mindenkink ott van. Jó magam is a gazdáknál. Hát mi csinálunk mindent? Hát mi mikor fogod csinálni? Nem? Hát azért meg fogjuk oldani valahogy. Igen, hát jó, valahogy meg fogjuk oldani, azért nem biztos, hogy Angéla, oda rá kell készülni. Jó, rendben, értem. Oda rá kell készülni. Ne legyen sértődés, jó, amit mondasz, csinálunk egy másik programot, és annak keretein belül. Még azt akarnám mondani meg a bevezetőben, hogy kezdődött az első napi rendi pontra, ugyanez a dátum van még kitűzve. Még azzal is kell majd foglalkozni. Így van. Még ezek mellett? Hát jó, csak be kell passzítani a programba, időrendi program. Az is világos, meg ad is még egy program, meg az még felelősséggel is jár ugyanúgy. Arra is készülni. Arra is kell készülni. Meg hát azért még a falunapra is kell készülni, ugyanúgy a részvételre is, hogy a helyben azért képviselők legyenek ott. Így van. Még egy apró információt mondanék, hogy 16 000 euróra pályáztunk, és 8400-at ítéltem meg, ahhoz még az állam ad 5%, 10%
támogatást, úgyhogy ilyen 9400 euróból. Tehát mondjuk 4 millió forintot jön. Azért lettek lehúzva pár program, mert nem kötelező annyi programot megvalósítanunk, mivel nem akkora a büdzsé. Jó. Fele pénzt adták, hogy pályáztam. Ez a 4, ami a második oldalon szerepel, Ezeket meg tudjuk csinálni most. Csináljuk. Hát akkor, és erre nem kell szavazni, ez csak tájékoztatás jelenleg jó. Az, hogy lesz még testületi ülésünk ebben a hónapban, az egy kicsit sokkal hosszadalmasabb lesz, hosszabb lesz, mert akkor kell sok mindent megtárgyalni, meg akkor szeretném még átbeszélni az egész falunapi programot, főzésre, mennyi pénzt adjunk, ki meg hogyan kifőz, minden. Akinek van ötlete, vagy valami, az készüljön, addig lesz. Körülbelül mikor van tervezve? Május 26 vagy 27, hétfő vagy kedd. Ja. Kellene tartani. Ott biztos a Piki, bocs, hogy a szabadogva vág, de Angéla meg most visszatérve pont az, de megint egy olyan falunapunk lesz, és én nagyon félek tőle, azért félek tőle, mert egy olyan program lesz, hogy sokan lesznek, itt lesz a Delta, hál' Istennek, Igen. és arra biztos, hogy iskolának vége lesz, nagyságrendekkel több lesz itt a vendég, és azokat eleve, tehát itt annyi kaját kell főzni, hogy idáig főztünk azért 1000 adagot, most lehet, hogy főzni minimum 1500-at vagy 1800-at, hogy ne legyen ott veszekedés. Meg akkor azon is kell gondolkodnunk. Tehát ezt nagyon át kell állnunk. Azon is kell gondolkodnunk, hogy az iskolában kiket díjazzunk, vagy valamiket, mert azért az is szokás volt idején a legjobb tanulókat. Igen. Meg van ilyen eredményes valaki a falapja. Ezeket mindenki majd gyűjtse magába, aztán... Gyűjteni kellene, hogy akkor ott aztán... Világos. Annak örülök, hogy most talán nem volt komolyabb veszekedések, minden gyorsabban el lehetett dönteni sok mindent, remélem a folytatásban is ugyanez lesz. Mondom, mindenki készüljön, jegyzetelje, vagy próbálja meg ötletet venni, még, hogy kik jöjjenek, vagy mi legyen, vagy gondolkodjunk akkor azon is, hogy tényleg így az összes testőr településre egy dátumra, szeptemberre, vagy akármire összehozhatjuk, a sportcsarnokra is össze tudunk hozni. Itt most már megbeszéljük. Akkor kitalálom majd aztán. Hogy ők is tudjanak felkészülni, egy olyan hétvégét kinézni, mert most azért mindemellett még az iskola vége is lesz. Nyárig nagyon sok szabadságolások vannak, nem biztos, hogy valaki szívesen eljön azért. De ha nézzünk valami dátumot, vagy akármit, akkor előre megszervezhetünk egy ilyen testvéri találkozót, aztán nem is annyira programot, egy baráti, ott egy beszélgetéses kajás, vagy akármi összehozni. Nem kimondottam most valami olyan rendezvényt, hogy ez most politikai rendezvény legyen, vagy valami, hanem egy ilyen baráti esetleg, hogy, és akkor tényleg kiderül, hogy hát lesz-e hajlandóság a testvértelepülések részéről, és hogy most még a többiek, hogy jöjjenek, vagy ne. Végülis Angéla, nektek is a Mihén keresztül is, végül is ez a csoportotoknak is a lényeg a hagyományteremtés, vagy valami. Azért mondom, hogy ott is megpróbálni, vagy fiatalokkal, ott azok közül valakiket majd ide csábítani, hogy mert az idősek azok sajnos már akik ide lettek telepítve, azok közül már nagyon kevesen jönnek. Nagyon sokan elfelejtettek mindent. Jön egy brigád jelenkezetbe, egy csapat Németországból, akik még annak Mosonszolnokról települtek ki, jönnének ide nem a falunapra, hanem csak jönnének ide körbenézni, kíváncsiak a unokák, leszármazottak, nem is beszélnek magyarul. Azt se tudják, hogy mi, csak kíváncsiak, ott egymással összefogtak, bejelentkeztek, szeretnének bejönni, körbenézni itt a tájházba, a templomba, egy-két nevezetességet itt a faluba, mondjuk nekik nagyon sok nincsen, de hát körbe tudnak menni. Ő nekik biztos, hogy van, de nem emlékeznek már, ami a szüleik, vagy a nagyszüleik, vagy dédszüleik meséltek, hát azok már nincsenek meg. Hát a fele épület már vagy átalakult abszolút, vagy már nincs is meg.
és ők is kíváncsiak voltak. Azért mondom, hogy hát ilyet a későbbiekben beszélhetünk, csak mindent egy napra nem tudunk bevállalni, az összes alapok kell lenni. Szerintem. Még tényleg még az is, most nem ragozni akarom a dolgot, de ha ez a pályázat nem lett volna, semmi gond nem lenne. Akkor is másról szólt volna, mert ez egy annyira kötött program, és sok időn keresztül, hogy emiatt is nem fogsz tudni majd beszélgetni, vagy én tudom, hogy nagy dolog a vendégeket, higgyétek el. És hogy ennyi emberrel. Még így is nagy dolog. Szerencsére, hogy akik jönnek, van közöttük, aki főz, vannak közöttük olyan, aki fellép, mert citerázni szeretnének, vagy valami, asszonykórus, vagy valami, de az is nagyon nagy... Azért mondom, így van. Nagy hozzáállás kell, majd ti részletekről is, hogy velük beszélgetés. Az a testvételekülés az szerintem úgy jó, hogyha tényleg egy zárt helyen, mondjuk a sportcsarnokban mindenki egy helyen van, és akkor csak velük tudnánk hozzáhozni. Azt mondom, a következő évben, mikor már esetleg alakultak ki kapcsolatok, ismerettségek, barátságok, utána már azért jobban elvegyülnének falunapon is, de most szerintem lehet, hogy idegen lenne a helyzet. Most azért meg szerintem most így, hogy a sportnál új vezetés van, még lehet, hogy ezeket a régi focikat is meg újra lehetne éleszteni, és az is egy ilyen összekovácsoló a testvértelepülések felé egy ilyen jó program. Majd a sportelnöknek is, vagy kell jelezni a többiek felé is, aztán azért... Mert igazán régen az egy összetartó erő volt a testvértelepülések. Színvőre is jártunk ki. Öreg fiúkkal nem, de a nagy csapattal párszor kivittem én is. Nyíltan meg ott teljesen más volt. Hát ott egyrészt az öreg fiúk, ott volt egy komoly kapcsolat, és az sokáig működött, oda-vissza működött az öreg fiúk, meg azon felül aztán még az aktív csapatot lehet, hogy még te is még aktív voltál még, mikor kivittünk benneteket, tehát az egy... azok közül már fele annyira idő. De akár egy téli programnak ezt újra lehetne éleszteni, hogy a sportcsarnokot csináltunk ilyeneket annak, hogy emlékeztek, hát milyen aktívak voltunk vezetőség van egy ilyen... Direkt olyan torna volt kérlek, színműről is volt a öreg fiúkkal, teremtorna, színműről is voltak, nyékről is voltak, itt turbót, még a turbó is még emlékeztek rá, azok is voltak, így van, tehát voltak ilyen dolgok. Ezeket vagy erre felépíteni, igen, erre alapozni, és akkor egy ilyen tornát, azt meghívni őket, azt utána egy kaját csinálni, vagy nem tudom. Jó. Ja, na akkor részemről ennyi lenne. Akkor fontosabb ne ragozzunk, mindenkinek van dolga. Gondolkodjatok rajta ti is, aztán ha van valami, akkor még úgyis találkozunk pár napon belül. Jó. Jövő héten lesz egy nyugdíjas olimpiás sportcsarnokban. Végülis azt ők rendezik, csak a csarnokot kérték. Csinálják. Egészségükre. Akkor végül is bezárnám, köszönöm a részvételt mindenkinek kellemes idő. A reggel már egy hosszú volt, a reggel óta van. 9 mondtam, SMS-ez, 10. Hát lejjebb, állam azt szeretné, feljebb vigyük. Az állam azt mondja kérlek szép pontosan, hogy neki még van még 2000